Ökofalu lesz Bakonyszombathely, az 1500 lakosú településen napkollektorral állítják elő a melegvizet az óvodában és hamarosan az iskolában is. Utóbbiban ráadásul faforgáccsal fűtenek egy biokazán segítségével. Tervezik, hogy az összes intézményben biokazánt szerelnek fel, kicserélik ledesre a közterületi lámpákat, amik napelemmel működnének, és 9 másik településsel egy biomassa üzemet is felépítenének. Alig 3-4 éves koromban apám. 2007-ben már digitális táblával tanultak a diákok Bakonyszombathelyen, de nem csak ebben volt úttörő a falu. Az óvodában már 15 éve ennek a napkollektornak a segítségével állítják elő a melegvizet. Nemrégiben újabbra is kaptak támogatást. Egy napkollektor kerül az iskolának a homlokzatára, amely a melegvíz előállításban fog energiát spórolni a számunkra. Az iskolában már biokazán is működik. Míg korábban télen havonta több mint 300 000 forintot is kifizettek a gázfűtésre, addig a kazánhoz másfél hónap alatt mindössze 38 000 forint értékű faforgácsot használtak el. Az energiatakarékosság fontosságát már a legkisebbeknek is tanítják. Külön csoportokat alakítottunk arra, hogy rendszeresen figyeljék a vízfogyasztást, mérjék a hőmérsékletet, azon kívül a becsengetés után a szünetekbe végigjárják a folyosókat, nem maradt nyitva az ajtó. A település szeretné, ha a jövőben ökofaluvá válhatna, vagyis szinte mindenhol megújuló energiát használnának. Azt tervezik, hogy az utcai lámpákat energiatakarékosra cserélik és napelemmel működtetik. Ezzel a csaknem 4 millió forintos éves számlát a felére csökkenthetnék. A tervek között szerepel még, hogy 9 másik településsel közösen egy biomassa üzemet építenének fel a térségben. Az itt előállított anyag egy részét a közintézmények fűtésére használnák fel, míg a maradékot eladnák. Az RTL híradót Dinya Beáta tudósította Bakonyszombathelyről.